Szeretettel köszöntöm 2020. december 4-én, Ferenc napján a rendhagyó beszélgetésünk nézőit. Köszöntöm a Krisztina körüli állási palotában ifjabb Zente Ferencet, Zente Ferenc színművész fiát, és örömmel nyugtázom, hogy Csernák János színművész is tudott kapcsolódni az online összejövetelünkhöz. Gajdó Tamás vagyok. Beszélgetésünket a 100 éve született Zente Ferenc emlékére rendezzük, és nagy fájdalmunk, hogy a pandémia miatt nem tudtunk egy élő kiállítást csinálni a Bajor Gizi Múzeumban, de van egy virtuális tárlatunk, a honlapunkon az érdeklődők megtalálják, és megtalálják az érdeklődők a honlapunkon azt a videó összeállítást is, amelyet a mai alkalomhoz, vagy a mai beszélgetéshez készítettünk illusztrációul, de majd látni fogják, hogy itt csak rövidebb pillanatokat tudunk megosztani önökkel. Mielőtt elkezdenénk ezt a beszélgetést, egy rövid részlet következik a Mesterséges Színész című televízió műsorból, a riporter Horváth Ádám volt. Ebben az időben a pécsi sanyákerem, aztán később osztálytársam volt az akadémián, ővele találkoztam. És ugye a második évben, negyedik szemeszter előtt azt mondja a Sándor, te nem kéne elmenni színésznek. Mondom, dehogy is nem, dehogy. Hát úgy, hogy elmegyünk a főiskolára, jelentkezünk, ha fölvesznek, fölveszek, nem. Hát elmentünk, fölvettek. Na most itt volt a baj, nekem otthon ezt meg kellett volna mondanom. Tehát ahhoz én gyáva voltam, ezt elmondjam. Aztán körülbelül az első fél év közepén, igen, volt egy Erén Dön és Charles Boyer film a Várlak, a Palasz moziban, a mostani Bástya. És Kis Ferenc volt az igazgató, néha bejött ő is órára. De neki akkor úgy láttuk, nagyon sok dolga van, nem igen jár többe. Mondom, miért csodának menjünk ilyen, nézzük meg ezt a filmet. Úgy se jön be, nem jön be. Tehát valóban elmentünk. Na igen ám, épp akkor bement üres tanterembe, hát botrány is volt belőle. Mindjárt Setét bácsi, ő volt a pedagógus, elküldte mindenkihez, és akkor tudta meg apám, hogy hova járok. Setét bácsi becsengetett, kérem szépen, hol a növendék? Azt mondja, apám, milyen növendék? Méltóságos úr küldött, hogy a növendéket azonnal vezessem elő, mert nem jelent meg az óra. Milyen méltóságos úr? Hát Kis Ferenc. Hát a fiam onnan ismeri. Hogy honnan? Hozzánk jár iskolába. Aztán úgy meg is bocsátott az öreg. Mikor szembesült először a gyermekkorában azzal, hogy az édesapját az egész ország nem csak hogy ismeri, hanem hogy szereti? Egyáltalán ezt hogy lehetett elviselni, nem csak önnek, hanem az édesapjának is? Illetve azt, hogy ezek a történetek, amelyeket mi a Mesterséges Színész című filmben hallunk, ezeket ön az édesapjától hallotta, beszélt az életéről, vagy önnek is az újságokból kellett ezeket megtudni? Hát az jó család. Ezt követnek 5 napon megújtósítják a támogatást, tehát gyorsabb intézésre számíthatnak. Ha esetleg hiánypótásra van szükség, akkor az további 30 nappal udázhatja el ezt a támogatást, de csak önöktől És nagyon érdekes, hogy ugye az első kérdésednek az első részére válaszolva, hogy ezt a úgynevezett híres nevet hogy lehet élni, együtt élni vele? Lehet, mert itt ülök, tehát 70 évet simán le lehet élni vele, és büszkeséggel mondom és állítom, hogy minden nehézsége ellenére inkább a szépségére emlékszem. Egy jó apa mellett érdemes jó gyereknek lenni, hát remélem én is az voltam. Na most visszatérve a névre. Gyerekkoromban úgy igazán nem érintett meg a dolog. A gimnáziumban, mikor már kezdtünk idősödni, 17-18 éves koromban szembesültem először, hogy valami egészen más hatások érnek, mint osztálytársaimat. Mert van egy nevem, ráadásul ugyanaz, mint édesapámé, és hát ezzel a névvel nem mindent lehet megcsinálni, ha tisztességgel gondolok rá. Ha tiszteletlenül, akkor ugyanúgy el lehet menni. Sok minden mellett el lehet követni sok olyan csibészséget, ami már bizonyos határokon túl van. Viszont ezzel a névvel ez megvédett. Mert látom, hogy közben őjött nekem, csak nem merek variálni, mert hát ha érznék a képét, valami gyalom volt a gaj.
Tehát ilyen problémáim nem adódtak. Na most ennek megvannak a hátulütői, hogyha az ember vigyáz erre a renoméra, mert nem tehetek meg egy csomó olyasmit, ami nem méltó ehhez a névhez. Miért árt csak egy olyan tiszteletnek, tisztességnek, amit ő épített fel, hogy jövök én ahhoz, hogy ezzel ennek bármilyen kárát okozzam. Hát körülbelül így telt el az életem, egész a mai napig így zajlik, de ezek olyan alapértékek, amit hát nem mondjak, erősen javasolnék a világon sok mindenkinek, mert tartást ad, rendet rend, és az értékítéletet javítja, hát, amiből a mai világban hát inkább egyre fogyó kellékként jelenik meg, mint sem épülőként. De abban nem nagyon tévedek, hogy édesapád nagyon népszerű volt, és az utcára nem nagyon lehetett kimenni. De... Ebbe tévedtem? Nem tévedtél. A hírnévnek hát azért vannak ilyen hátulütői. Csermák János talán tudna erről mesélni, mert ő élőben ezt még megéli. De hát ez azzal jár. Édesapám nagyon sokat járt tömegközlekedési eszközzel, mert az amerikai úttól adtunk Zuglóba, elsétált a 70-es trollihoz, leszállt a körúton, és már bent is volt a színházban. Amit most elmondtam, ez az út, ez körülbelül 20 perc. És a trollin azért ott sokan jártak. És ő ezt nagyon kedvesen, bájosan intézte. Nyilván voltak kellemesebb megszólítások, voltak kellemetlenek, de ő ezt nagyon tudta, ő ezzel. Ezt ő ügyesen csinálta. De neked nem volt soha kellemetlen, hogy amikor vele voltál, akkor megszólították? Nem. Nem emlékszel ilyesmi? Nem. Hát őt szólították meg, türelmesen megvártam, amíg válaszol, amíg ez úgy helyére kerül, és mentünk tovább. Csernák Jánoshoz fordulok, és tőle is megkérdezem, hogy nem ugyanez persze, hanem hogy mi volt az első emlékezete Ferencről, talán ugyanazok, mint annyi magyar fiúnak, hogy szombat délután vagy vasárnap délelőtt sietett a haza és a televízió készülék elé leült, hogy a tenkes kapitányát nézhesse. Színházban látta gyerekkorában vagy fiatalkorában Zente Ferencet? Köszöntöm mindenkit. Színházban sajnos nem, az én szüleim nem voltak annyira színházba járóak, de azt kell mondjam, hogy tenkés kapitányát, ugye, mint annyi mindenkinek, ezt megelőzően is volt hozzá kapcsolódó élményem. Ugye a televízió eléggé gyerekcipőbe járt még akkor, és otthon, ha nem tudunk tévét nézni, mert egy időben azt sem, mert egy forintért be lehetett menni a tömbházba, és be lehetett ülni egy vadidegen lakásba, többekkel együtt, és ott lehetett tévét nézni, Bagdadi Tolvajt láttam itt többek között. De mondom, előtte mi díjfilmeztünk otthon. Díjfilm. Tenkes kapitánya. Az első film, az első élmény hozzá kapcsolódóan díjfilmen a Rákóczi hadnagya volt. Hát oda voltam érte, nagyon-nagyon szerettem, hogy a Fekete Miska. Egy csupaszív, folyton mosolygó, nagyon szívhez szóló, kedves ember volt. Akkor én nem tudtam, hogy őt Zente Ferencnek hívják civilben, de a kedvencem volt, ahogy vívott, ahogy beszélt, ahogy nevetett, főleg ahogy nevetett. És ugye nem utolsó sorban a Rákóczi hadnagyában van egy olyan rész, amikor táncolt is. Meg kell mondjam, hogy bravúros. Tehát ugyanazzal a kedvel, ugyanazzal a pozitív felütéssel egy csodálatos kisember volt számomra, aki példakép is lehetett volna, mint ahogy valószínűleg az is volt. Megmondom őszintén, hogy amikor a szerepe szerint őt lelőtték és meghalt a filmben, akkor gyerekként meg is sírtam. És hogyan találkoztak a valóságban? Tehát amikor a Madách Színházba került, akkor milyen élményei vannak az első időkből?
A Madách Színházban én ugye főiskolásként is jelen voltam, tehát eléggé még a tojásai ott volt a fenekemen. Sűrűn köszöngettem neki. Nagy tisztelettel voltam irányában. És nem gondoltam azt, hogy a valamikori Tenkes kapitányával, a valamikori Rákóczi hadnagybeli Fekete Miskával én egy színpadra léphetek. Fantasztikus nagy élmény volt. Annak ellenére, hogy ugye most nem titkoltan a Játék a kastélyban című előadásról beszélek, hogy ebben az előadásban ő más figurát játszott, mint az előbb elmondottak, de nagyon-nagyon szerettem, nagyon közel szívemhez volt egy kis játékunk színpadra lépés előtt, nekem akkor indult ez a tanyás őrületem, hogy én kivonultam Budapestről, és vidékről jártam be, és egy erdőközepi tanyáról, és belépés előtt 3 másodpercen mindig megkérdezte tőlem, hogy honnan jössz? Honnan? És minden előadáson így volt, akkor is azt mondtam, hogy onnan jöttem, hogy éppen nem onnan jöttem, a játék kedvéért. Nagyon szerettem őt, és még egy ilyen korai felvillanás van az agyamban, nem tudom, talán Shakespeare sok hűhó, ő készült a bemenetelre a színpadra a Nagy Színházban, a Madácsban, műtopiba volt öltözve, és mokasszínba, és hosszú zöld harisnyába, és ahogy aztán később, mert ott álltam addig, amíg be nem lépett a színpadra, ahogy belépett, vitte magával azért csodálatos egyéniségét. Én boldog voltam, hogy láthattam őt, és vele lehettem. Aztán még egy emlékem van, egy Nagy Viktor által rendezett darabban a Nagy Madács mellett volt egy kis stúdiószínház. A darab címére elég el nem ítélhető módon már nem emlékszem, megmondom őszintén, de Ferire igen. Együtt öltöztünk ugyanis, és ez nekem egy életre szóló élmény volt. Megtisztelt azzal, hogy sok olyan dologról is tudomást szerezhettem vele kapcsolatban, ami egyébként nem lett volna publikus, és ez most sem az, tehát én ezekről nem igen beszélek. Nem volt nagyon megnyíló ember, gondolom senki arra, hogy atomokat osztott volna meg velem. Egyetlen egy dolog emlékszem, egy jó tanácsra, amit nekem mondott, hogy figyelj, úgy kell nemet mondani, hogyha valamit nem tudsz, vagy nem akarsz elvállalni, hogy senki se bántsál meg vele. Tehát hivatkozzál valamire, ami nem hazugságképpen persze, de hivatkozzál valamire, ami ezt keresztül lendíti, keresztül lehet lendülni ezen a problémán, de hogy ne bántsd meg soha azt, ne zárj be semmilyen kaput magad mögött. És én igyekszem ehhez tartani magam, és ezúton is köszönöm Zente Ferencnek ezt a jó tanácsot. Köszönjük szépen! Ne feledkezzünk meg, hogy ma Ferenc nap van, és lehet, hogy egy kicsit azért is vártunk ilyen hosszú ideig erre a beszélgetésre, hogy ezen a jeles napon emlékeztessünk Zente Ferencre. Az a kérdésem, hogy voltak nagy Ferenc napok otthon, vagy inkább szolidabban ünnepeltek? Vagy ünnepeltetek, bocsánat. Hát a család az arra való, hogy ezeket a napokat azért ne felejtsek el. Tehát a nagy család az nem nagyon adatott meg, mert édesanyám ő debreceni volt, édesapám ő meg salgótarjáni. Édesapámnak a szülei már jóval 50 év körül járhattak, amikor ő született, tehát ő volt a tutyi. Tehát ők már, amikor én gyerek voltam, vagy már félig felnőtt, ők már nem éltek. Édesanyám szülei, ők is már korosabbak voltak, és ők meg Debrecenben éltek. Tehát ez a nagy család, ez nem nagyon jött össze így. Karácsonykor édesanyámnak volt egy húga, az a család így 80 heten attól függ, összejár. De hát ezek az összejövetelek, ezek mindig
nagy részletekbe, nagy dumálásokba és a világ megváltásába torkollottak, de hát ez így volt rendjén. A névnapok azok inkább ilyen zártabb körben, édesanyámmal, apámmal meg szerintem zajlottak. Ugye a Katalin nap az nem régen zajlott le, ezt általában összevontuk. Nehogy véletlenül külön kelljen ünnepelni, de vagy előbbre tettük a miénket, vagy fordítva, és ezek, azt kell, hogy mondjam, mindig olyan emlékezetesek maradtak, mert legalább azon a napon, amikor ez megtörtént, legalább együtt voltunk. Mivel, hogy édesanyám testnevelő tanárnő volt, ő elment reggel 6-kor, aztán hazajött valamikor délután. Na most atyám, ő egy kicsit kényelmesebb volt, ő már 7-kor elment. És hazajött színház után. Tehát mindenki csinálta a maga dolgát. És azt hiszem Jánosnak se kell nagyon bizonygatnom, hogy mit jelent az, hogyha egy színész az körülbelül 32-34-et játszik egy hónapban, ami gyakorlatilag 30 napos. Tehát ami a lényeg a dolognak, hogy ezek nagyon kevés idő volt egymásra. De cserébe megkaptuk a nyarat, ami viszont nagyon intenzíven együtt volt a Balatonon. Úgy tudom, hogy ott a kollégák is gyakran megfordultak. Hogyne. Kikkel volt a jóban, vagy ki volt az, akit különösen szeretett? Nem lehet olyan, hogy mondjam, megfordítom a dolgot. Nem létezett olyan ember ezen a földkerekségen, akit nem szeretett. Mindenki tiszteletben tartott valamilyen szinten, még azt is, akire hát nem jó szemmel nézett. De tiszteletben tartotta. Ő inkább szerette az embereket, és hát ez meg is látszott a forgalmon, ami Balatonszepezden lezajlott. Édesanyám mindig azt mondta, mert ugye ő testnevelő tanár volt, mint ahogy mondtam, ő vele leköltöztünk a Balatonra, hát 14 évig sátraztunk, hogy volt ez, igen, június végén és augusztus végén jöttünk fel. Na most nagyon sokáig még kerítése volt, hát nem volt nehéz bejönni hozzánk. Sokan voltak, és mivel egy nagyon szerethető hely volt, még most is az Balatonszepezd, csak mondom, hát a Horváth Ádám, ők is tőzsgyökeres balatonszepezdi nyaralók. A Lukin család szintén tőzsgyökeres balatonszepezdi nyaralók. És akkor jöttek a többiek, mivel édesapámat megvette ezt a telket. Utána jött a Síkigor, hát ő meg a magyar televíziózás egyik legendás operatőre. Nem sokkal mellette Bot Béla, ugye a Nemzeti Színház igazgatója, alias Bástya elvtárs, ugye a tanúból. Utána menjünk tovább. Még két épülettel arrébb, Kern Andrásék. Az Andrásék a mai napig használják ezt a nyaralót, és nagyon szeretik, hiszen annak megvan a nyugalma, békessége, vízpartja. Hát így hirtelen nem jut több eszembe. Most azt javaslom, hogy nézzük meg megint egy kis rövid bejátszást. Ez a Madás Színház 1966-os Szent Iváni Jálom című előadásából való. Nem úgy! Meg kell mondani a nevét! És a fél pofája lássék ki az oroszlán tarkója mögül, és ő maga is szólaljon meg a nyíláson keresztül, így vagy ilyeténféle defektusan mondván, hogy asszonyaim, vagy szép hölgyeim, bátorkodok bóhajtani, vagy esedezni, vagy könyörögni, ne féljenek, ne reszkessenek, itt az életem az önökéért, a holtig sajnálnám, ha igazi oroszlánnak néznének. Nem! Én nem vagyok aféle izé! Ember vagyok, mint más, és akkor megmondhatja, hogy senki egyéb, mint gyalú asztal. Jó, meg lesz, hanem még két bökkenő van. Egy az, hogy viszünk a terembe holdvilágot. Mert tudjátok, hogy pirámos holdvilágon beszélget Tisbével. Süt a hold akkor este, amikor játszunk. Na, naptárt ide, keresünk egy naptárba, hadd lám a holdvilágot, hadd lám a holdvilágot! Igen, süt akkor. Na, akkor a nagy játszóterem ablakának egyik szárnyát nyitva kell hagyni, és azon keresztül besüthet a hold, ha tetszik. Ebben a darabban Zente Ferenc Zuboly szerepét játszotta, és ő mondta azt a halhatatlan mondatot, hogy ide nekem az oroszlánt is. Most jól tudjuk, hogy a valóságban nem ilyen volt az ő színészi attitűdje. Inkább arról beszélt több interjúban is, hogy ő tisztában volt azzal, hogy mit tud eljátszani és mit nem. Valóban ilyen egyéniség volt? Ezt most mind a kettőjüktől kérdezem. Csernák Jánostól várjuk először a
válasz. Tehát valóban nem voltak szerepálmai Zente Ferencnek, vagy valóban egy olyan szerény színész volt, aki a pályát ritkítja? Hát én nem tudom, hogy meg velem. Voltak is, biztos vagyok benne, hogy senki nem bántotta őt, ha esetleg nem kapta meg azt a szeretet, amire vágyott. Az ő szerénységével szerintem összeegyeztethetetlen lett volna azt, hogy kierőszakoljon, vagy akár csak kérjen is egy szerepet. A végtelenségi kedves, szeretetre méltó szerény ember volt, aki szerintem a családján kívül az örömét a színházban, a filmben találta meg. Én beszélgettem vele jó párszor, nem utolsó sorban mondjuk például a Szomszédok című Horváth Ádám által rendezett filmsorozatban. Együtt közös jelentünk nem volt, de a forgatások szüneteiben találkoztunk. Soha annak jelent, hogy ő bármivel is elégedetlen lett volna, vagy ha a forgatás menete is esetleg nem olyan volt, ami neki tetszhetett volna, vagy esetleg fárasztotta, annak se adta soha tanújelét. Köszönjük szépen, akkor most hívjam szépen. Annyit tennék hozzá ez a dologhoz, ez lehet, hogy már genetika, hogy én magamról tudom azt, hogy én tudok másoknak a sikereinek és mások örömeinek is örülni. És soha nem irigyeltem senkitől, hogy valaki messzebb jutott nálam, vagy messzebb jutott valakinél, vagy valakiknél. Egyszerűen örülök annak, hogyha valakinek sikerül valami. Na most az a gyanúm, hogy édesapám is ugyanígy élte meg ezt a dolgot, hogy ha valaki megkapott egy jobb szerepet, vagy nagyobb sikert ért el egy olyan szereppel, amire nem is számított. Ez neki is megadatott, hiszen a Tenkes kapitány egy ifjúsági sorozatnak indult, aztán mi lett belőle. Tehát valahol én körül keresném a megoldást. És édesapám egy hihetetlenül jó karakterszínész volt. Hős szerepet, azt egy kezünkön meg tudjuk számolni, hogy hány volt. De karakter szerepe annál több. És az ahhoz pedig hibátlanul illeszthető ez a gondolkodásmód. Mondom én. Nagyon furcsa, amikor elmesélte azt, hogy a Magyar Néphadsereg színházába, vagyis a Végszínházba hívta volna Várkonyi, és ő el is ment az olvasópróbára, és aztán a második felvonás után azt mondta, hogy köszöni ezt a szerepet, ő nem tudja eljátszani. Azt hiszem, ezt nem sokan tették volna meg rajta kívül. Nem voltam ott, tehát én is csak az elbeszélésére. De mondjuk nem volt hasonló történet, amire már előszállt. Ő debreceni színész volt. És minden akkor, hát vidékről fölkerülni a színészt egyszer csak Várkonyi Zoltán meghívja a színházba egy szerepre. Na most azt tudni kell, hogy ez egy kortárs darab volt szovjet írótól, és édesapám kapta volna az egyik főszerepet, a pártitkárt, aki megjavítja a szovjet emberek életét, és hősként járja a mezőt is. Na most volt egy próba jelenet, ahol neki egy hatalmas gumicsizmában, pufajkában kellett volna kitépni gyökerestől a frissen elültetett fákat, hogy milyen okból ez most nem ennyi bele, és hangosan kiabálva nevelni a népet. Na hát ez egy olyan színésznek, mint az édesapám, aki lent ugye Debrecenben csak jó és kedves szerepeket játszott, Pukkot az említett Szent Ivánéi Álomban, aztán látszik még jött a többi. Hát egyszerűen el nem tudom képzelni, hogy mi mehetett végig benne, hogyha odaállt Várkonyi Zoltán el, és azt mondta, hogy ne haragudjatok, én ezt nem tudom eljátszani. Szerintem el is írta magát, de hazament, elmondta, mi történt, Szendrő Józsi bácsi azt mondta, Ferenc, ebből baj lesz. És nem lett baj, mert rá egy vagy két évre
Ugyanez megtörtént, csak egy jobb szerepkörre. Meghívták a Madár Színházba. Hát ott pedig, mint tudjuk, jó 50 évet töltött. Most nézzük meg egy Madár Színház előadást, amiről már Csernák János is említést tett, ez a játék a kastélyban. Ebből egy rövid részletet mutatunk. Szeretlek, mint egy felhőkarcoló felhőt, mely felette lebeg, de az első széllel elröpül. Nem bírok nélküled, én egy hét is, egy nap is, egy órát sem. Csavó vagy, ezek frázis. Nem, megőrülök érted, de te kihasználtál, és kifacsartál, mint egy citromot. Te akarsz dobni. Kérlek szépen! Mi az? Kérlek egy pillanatra, bocsánat, egy pillanatra, de nekem okvetlen mondanom kell neki valamit. Te hallott-e, amit ezek játszott? Hát hogy ne? Hát akkor te nem emlékszel ezekre a mondatokra. Értek, most, hogy mondod! Észrevettem valamit, csak nem akartam szólni. Gyere ide! Ez a szöveg szóró-szóra ugyanaz, ami tegnap éjjel a falon keresztül hallottuk. Tényleg, hát ez fantasztikus! Folytasd! Na gyerünk, mennek, észrevesznek valamit. Gyerünk, illetve hol hagytuk el, most el akarsz dobni. Mi nem tudtunk mindenkit ebbe a körterembe meghívni, sem személyesen, sem online. Ezért Lőte Attilát telefonon hívtuk föl, szeretettel köszöntjük. Na. Itt ülünk ifjabb Zente Ferenccel, és Csernák János is a körünkben van. Halló, jó napot kívánok! Üdvözlöm a részvevőket, Lőte Attila vagyok. Köszönjük szépen! Éppen a Játék a kastélyból című darabról néztünk meg egy rövid részletet, de önöknek a kapcsolata jóval korábbi, hiszen a Madár Színházban már 1960-ban együtt játszottak a Veszélyes forduló című darabban, ez volt az első, és az utolsó pedig 2002-ben a Turini nyár. Ez akárhogy is számolom, ez 42 év. Igen. Köszönöm szépen. Szeretettel is. Nagyon erős, nosztalgikus érzésekkel gondolom vissza kedves kollégámra és színészbarátokra, Zette Ferire. Való igaz, Feri festőművét játszott, utolsó a szerepében Szakonyi Károly Turini nyár című darabjában. És amikor azt a két évt adták fel nekem, hogy ismerem a festőművét, szerepem szerint azt feleltem, hogy ne ismerem, remek festő és nagyszerű ember. Hát én azt hiszem, ő rá személy szerint is tökéletesen igaz volt ez a megállapítás. Igen, Zente Ferenc egy nagyszerű színész és remek ember volt. Valahogy olyan ember, aki tökéletesen azonos volt önmagával. A Jóisten nagyon-nagyon jó kedvében lehetett, amikor a világra teremtette fincet, ahogy mi beszéltünk. Azt szeretném elmondani, hogy többnyire ugye azt szokták méltatni Ferenccel kapcsolatban a televíziós és film szerepeit, a csodálatos jobblázadását, a Rákóczi hadnagyát, a kézeket, a géhalőtőt, szomszédokat, stb. Nekem viszont megadatott az a szerencse, hogy 60 éves Madár Színházbeli tagságom alatt 1959-es, 60-as szezontól kezdve több mint 40 éven át egészen közelről ismerhettem meg őt. Az elmúlt is őszintén mondom, hogy nem tudom, hallanak engem? Igen, nagyon jól halljuk. Itt vagyunk. És őszintén mondom, hogy az elmúlt évtizedekben az én színészi életem legszebb, legsugarasabb idejét tölthettem el azokban a darabokban, amelyekben személyesen partnere lehettem Ferinek. Talán legszívesebben a Veszélyes fordulóra valóban, ahogy ezt megemlítetett, a Bolondok grófjában, a Játék a kastélyban, az Amfitriumban és az Amíg összeszoknak című darabokra gondolok vissza, mert
Mert az a magával ragadó természetesség, ahogyan ő minden ezekben a darabokban és minden darabában élt ez a szívügyesség, ahogy a természetét át tudta transzformálni a színpadra, az egészen egyedül álló volt még az akkor hihetetlen értékeket képviselő akkori madárházban is. Én mostanában úgy határoztam meg magamban, hogy Feri az értelem, a normalitás és a hitelesség színésze volt. Nagyon, nagyon szépen köszönjük ezt az emlékezést. Én még fölírtam ide egy kérdést, hogy a Játék a kastélyban darabra hogyan emlékszik. Nem tudom, hogy erről tud-e még valamit. De ó Istenem, hát hogyne, hát ez óriási siker volt. Nem tudom, melyik rész játszották le. Hát természetesen azt, amikor rájönnek arra a Gál és az Ádám, hogy tulajdonképpen a szerepeket tanultak az éjszaka, Anni és... Aha, igen. Hát én Almádit a Bájkunnál színészt játszottam, aminek hát kilométer hosszúságú francia neveket kellett megtanulnia. És én mostanában is őszintén mondom, hogy sokszor kérik a idegen emberek is, hogy idézzek valamit ebből a szerepből, mert hát annyira sokat nevettek rajta. Hát akkor én most elmondok egy rövid részt. Ó, nagyon köszönjük! Azt akkor még emlékszem, a túlterítővel játszott jelenetben, ugye? Amikor kénytelen a megtanult szerepeket mondani a színész, és akkor azt mondja, hogy asszonyom, ő megcsal, a szomszédommal ezzel a François Gillet! De a túlterítő már kihalt, akinek a mondom, ő ráki ügetsz, a tüzelet, hogy másik szavartóra, szállszó, bízdul a galpában, kérek felélezető úton, hogy a feleljen. Ezeket a hosszú nevőket, bocsánat. Esetleg kérdünk, valamit. Hát Attilám, én is itt ülök, és tényleg mosolyogva hallgatom, hogy meg tudod ismételni egyrészt a személyneveket és a helységneveket. Úgyhogy János Csermák is éppen itt van a vonalban, ahogy elnéztem, és vidáman mosolyog ezeken a hallottakon. És hát úgy érzem, hogy ez a játék, én azt Isten tudja, hányszor láttam, hogy legalább ötször, és mindig az volt az érzésem, hogy kirándulni megyek valahova, egy olyan világba, ahol nagyon jó. Mert ahogy ti ezt a darabot játszottátok napról napra, hát egyszerűen lehetett látni, hogy könyvbe lábad a szemetek a gyönyörűségtől, hogy na végre megint a Játék a kastélyban jön. Nem tudom, igen. A János beszél most. Üdvözlöm a János is. Hogyha hallasz a hangját. Nagyon boldog után máshoz szólni. Az igazság. Nagyon régen várom. Mondjam neked, hogy én a hallom. Hát igen, majd tolmácsolni fogjuk, megpróbáljuk tolmácsolni, hogy mit mond. Mi sem nagyon halljuk. Kicsit szaggatott a dolog, nem baj. Mondhatunk még valamit? Igen. Mentek tovább? Lassan megyünk tovább, igen. De mondjad mindenképpen. Mondhatunk még? Persze, mondjad. Hát arra gondoltam még, hogy tulajdonképpen nekem a legszemélyesebb, legszebb emlékem. Felivel az egy Tennessee Williams darab kapcsán jutott eszembe, ez az, ami összeszoknak című Tennessee Williams gyönyörű darabja, ami karácsonykor játszódik, karácsony napján, és a Madás Kamara Színházban játszottuk. Mi ketten jó barátokat háborús veterán
veteránokat játszottunk, akik ugye abban helyzetben képtelenek beállni a versenyésbe, amivel a végig megy a társadalomban, a pénzfajszolájuk, a mások etikásának, és hát ők ketten, mint haverok, vágyakoznak igazán valami korrekt emberi kapcsolatok, és hogy rendbe hozzák, vagy elkezdjék éppen a hányosságaikat. És hát emlékszem erre a jelenetre, amikor is aminek a végén hát Zente Ferenc, Ralf Zente Ferenc, ő volt az idősebb, a jelentős emlékekkel rendelkező, én pedig a fiatalabb, a háborús betegség terét viselve, és akkor felé a vállalvezettel kezét, és azt mondja nekem a színpadon, ide hallgass, tudod, mi kell ide? Gyöngyítség kell a nőkkel szemben. Nem durvaság, az az erőszakos temelte látod a durvaság, hanem igazi gyöngyítség. Hidd el nekem, édes barátom. Hát ezt akartam még elmondani. Nagyon szépen köszönjük. Nagyon szépen köszönjük. És akkor elbúcsúzunk, jó egészséget kívánunk. Minden jót kívánok. Köszönjük. Köszönjük. Mi azt elhisszük. Viszont hallásra. Csernák Jánoshoz fordulok, ha már a szóba került a játék a kastélyban. És azt szeretném kérdezni, hogy hogyan lehetett a közönség viharos tapsai közepette a nagybeteg Márkus Lászlóval együtt létezni a színpadon, és hogyan volt ebben partner Zente Ferenc? Mert amennyire ez egy vidám előadás volt, annyira szívszorító is, én úgy gondolom. Szorító volt, de mi ebből kérdeztünk, és nem sokat éreztünk, mert nem is éreztünk. Egy meghatározó érvényem a premier, amikor is ugye hosszú-hosszú idő után már Laci először kezdett padra, és felgőlel a fül, nem egy felesleg a smoking, Zente felébe, és utána egy olyan hosszú taps és előadás szünet a pillanat, amikor belépett. Ott álltunk, a Márkusnak könnyes volt a szeme, Zente fel is meg volt hatódva, és boldogan vigyorogtunk, és ezek után egy olyan lökéssel, egy olyan pozitív hatással tudtuk elkerülni a darabot, és folytatásra játszani hatalmas sikerrel, ami a pár évet ritkította. Én nem így vettem, megmondom őszintén észre, soha gyakorlatilag. Annyit tudok, hogy az öltöztetőn, és a Márkus Lacival közös öltöztetőnk, hogy Zizi, ő szünetekben masszíroztam Márkus Laci talpát, és pozitív energiákat adott neki. Én megmondom őszintén, hogyha nem tudtam volna, hogy beteg, mint ahogy igazából nem is tudtam, mert nem tudtam én rendet vágni ebben az egészben, hogy most akkor teljesen meggyógyult, amikor visszajött ezt a darabot elkezdeni játszani, vagy pedig még beteg. Nem tudtam, nem kérdeztem rá, nem mondom, hogy nem érdekelt a lelkem mélyén, de udvariatlannak és ízléstelennek tartottam volna, hogyha ebben az ügyben nem személyesen Márkus Lacitól, hanem mástól is érdeklődtem volna, nem tettem meg. Egészen egyszerűen néha közönséggé válva élveztem azt a nagyszerű játékot, amit adott nekünk, Ferivel nem különben. Én még annyit szeretnék megjegyezni, hogy Lőte Attila az én véleményem szerint, de hangsúlyozom, csak az én véleményem, és cáfoljon meg valaki, ha tud, minden idők legjobb Almádia volt. Nagyszerű volt benne, ezt a kicsit buta, nagyarcú, nagyképű színészt olyan csodálatosan, olyan
olyan nagyszerű eszközökkel és a dolog lényegét megragadva játszotta, ugye, hogy Saint-Sulpice, de Grand Parmentier, hogy még most itt van most is a fülemben, hogy egyszerűen közönséggé váltam, de a Feri is, emlékszem, amikor ott ültünk a Pamlagon, Lesznek Tibi, aki sajnos már nincs közöttünk azóta, mögöttünk állt, és a Almádi Lőte Attila valami bakit vétett, valami olyan furcsát mondott, ami nem odavaló, vagy nem tudom. Zente Feri úgy elkezdett, most elnézést, ezt a kifejezést alkalmazom, röhögni, hogy kiröhögte alólam a Pamlagot. A szó szoros értelmében úgy rázott engem ott, mint az áramütés, és meg kellett kapaszkodnom a karfába, ő is kapaszkodott a karfába, és nevetett, és nevetett, és nevetett. Nem nagyon leplezte egyébként, és engem ez meg teljesen megbolondított. Tehát úgy röhögtem, hogy szinte soha, én amúgy is röhögős vagyok a színpadon, de ezt megjegyeztem, hogy egy olyan tiszta, nagyszerű színész öröm volt, amit ezúttal is köszönök mind a kettőjüknek. Köszönöm szépen. Dívjam Zente Ferencet, kérdezem, hogy melyik volt az a szerep, amelyben édesapád a legjobban tetszett neked? Vagy egyáltalán a színház volt az, ami a legfontosabb volt köztetek, vagy valami egészen más? Hát mivel mi családi életet éltünk főleg, a színház az minden tényleg szól, mert a család másról szól. Hogy melyik szerepe volt az, amelyikben, úgy őszintén szólva, nagyon régen, amit a Kerényi Imre rendezett, hirtelen akartam kimondani, na nem baj, majd eszembe jut, olasz csábítót játszott, a Pécsi Sanyival, Kismanyival, Tolnai Klárival. Egyszerűen egy hihetetlen előadás volt, és ez valahogy úgy megmaradt bennem. Nem a kaviár és lencse? És mint hangulat. Mert ugye a hangulat általában az, ami az emberben mélyebb nyomokat hagy, amit lát, meg hall, azok inkább mulandóak. És ez a hangulat, ez a egész ilyen olaszos, könnyed... Kaviár és lencse, megvan. Mosolygós, pályos, kockázatmentes... Minden benne van az élet örömeiből, amit bele lehet tenni, ugye a szerető, a nő, a feleség, a vécés néni. Meg kell élni valamiből, hát lopjunk szendvicset. Tehát a világ legegyszerűbb és legbájosabb dolgai jönnek össze ilyenkor. Na, ez az én kedvencem. Színpadiben. De hát onnantól kezdve van még 40 év, tehát sok olyasmire lehetne emlékezni, ami szép és jó volt, és mindegyiknek van olyan szikrája, amit most úgy hirtelen elő tudnék hozni, de nem tenném, mert kevés lenne az idő még sok mindenre. Film szerepei közül pedig hát vessenek rám követ a Tenkes kapitánya, szerintem betéve tudom mind a 13 részt. Úgy tudom, hogy Csernák János készült arra, hogy Lőte Attila könyvéből felolvassa azt a részletet, amely Zente Ferencet bemutatja. Vagy ezt rosszul tudom? Nem. Az az igazság, hogy sok átfedés lesz a könyv részletnek, és Attila által személyesen elmondott szövegben, de... Hát... Beletudok azért, mert vannak olyan dolgok, amik újak és nagyszerűek. Ez a köszöntő Zente Ferenc emlékszobrának felavatásán Salgótarjánban 2008. október 24-én hangzott el. Sokszor és sokan elmondták már, hogy a színház a színész művészete, a pillanat művészete. Sok nagy színészi alakítás merült a feledés homályába az időnek, ennek a kérlelhetetlen és kegyetlen tigrisnek a hatékony közreműködésével. Igaz, hogy a filmszalag, a televízió, a hangszalag megőriz néhány emléket az utókor számára. Zente Ferenc sok emléket hagyott nekünk. Megcsodálhattuk alakításait a Rákóczi hadnagyában, a 2x2 néha 5-ben, a Jobb lázadásában, a Tenkes kapitányában, a Szomszédokban, és még számtalan film és tévéprodukcióban. A sajtóban és a médiában főleg ezeket szokták megemlíteni. Engedjék meg nekem, hogy én személyesebb és közvetlenebb hangon próbáljam felidézni
méltatni az emlékét, hiszen az elmúlt közel 50 esztendőben sok színházi előadásban lehettem az ő közvetlen partnere a Madách Színházban és a Madách Kamara Színházban. Mondhatnám, hogy közeli barátjának is fogadott. Pedig manapság az önzetlen, őszinte, igazi barátság ember és ember, színész és színész között ritkaság számba megy. 2007-ben megjelent könyvemből szeretnék idézni néhány sort. Szakonyi Károly 4 személyes darabjában, a Turiné nyárban szerepem szerint így jellemeztem őt. Hogyne, ismerem, remek festő és nagyszerű ember. Azt hiszem, ilyen őszintén soha nem jellemezhettem senkit színpadon, hiszen ő rá személy szerint is tökéletesen igaz volt ez a megállapítás. Nosztalgiával és szeretettel emlékszem vissza rá. Nála emberibb embert és színészt nem nagyon ismertem. Biztos vagyok benne, hogy a Jóisten nagyon-nagyon jó kedvénben lehetett, amikor világra teremtette Firincet, ahogy sokan becéztük őt. Az elmúlt évtizedekben színészi életem legszebb, legsugarasabb idejét töltöttem azokban a darabokban, amikor partnere lehettem. 13-szor játszottunk közös darabban, nehéz kiemelni ezek közül bármelyiket is, de talán mégis legszívesebben a Veszélyes forduló, a Bolondok grófja, a Játék a kastélyban és az Amíg összeszoknak című darabokra gondolok vissza. Az a magával ragadó természetesség, ahogy ezekben is minden szerepében élt, az a sugárzó becsületesség, szívélyesség, barátságosság, ahogyan ő magától értetődően játszotta, élte ezeket a szerepeket, az egyedülálló volt még a hihetetlen értékeket képviselő akkori Madách Színházban is. Tisztelt hölgyeim és uraim! Higgyék el, egyáltalán nem akarok kérkedni, de mostanában, hogy készültem erre az itteni feladatomra, fellapoztam idevágó jegyzeteimet. Ott azt a feljegyzést találtam, hogy az ő utolsó útja előtt, ahogy kondoleáltam a feleségének, nyakamba borulva mondta, Attilám, mennyire szerette magát. Hát az a perc nem volt könnyű számomra. Hiányzol, Firinc. Hiányzik ismert nevetésed, kacagásod, hiányzik az egészséges humorod, de egyáltalán életünkből hiányzik az őszinte tisztesség, a jó szándék, igazságérzet, a békesség, a barátság, és persze a fiatalság. Isten veled, Firinc. Itt vagy velünk továbbra is. Az emlékezetünk megőriz téged nekünk. Lőte Attila. Nagyon köszönjük ezt a megható beszédet, elsősorban persze Lőte Attilának, és Csernák Jánosnak is. És akkor most közben felhívtuk Tóth Enikő művésznőt telefonon, és remélem, hogy sokkal jobban sikerül majd ez a kapcsolódás, mint az előző. Kezdő csókolom, Gajdó Tamás vagyok. Jó napot kívánok, Tamás, Tóth Enikő vagyok. Itt ülünk az Országos Színház Történeti Múzeumban, ifjabb Zente Ferenccel, körünkben van Csernák János is, és Zente Ferencre emlékezünk. Mindenkit nagy szeretettel üdvözlök, és én nagyon sajnálom, hogy nem lehetek ott, és csak ilyen szüketten vagyok ebben benne, mert ugye nem hallottam, hogy említem, mi történt, miről beszéltek. Hát természetesen Zente Ferencről, de nem hallottam, hogy őket adták eddig a kollégák. Hát persze már szóba került a Játék a kastélyban előadás, mert azt gondolom, hogy az önök kapcsolatát is ez határozta meg, annál is inkább, mert van egy felvétel is, ami őrzi ezt az emléket. Hogyha arra kérem, hogy a Molnár bemutatóra és Zente Ferencre emlékezzem, akkor hát gondolom, ez örömmel megteszi. Persze, de én Zente Ferenccel már jóval előtt találkoztam, mégpedig a Jutalom Játék című darabban, amiben én még főiskolásként kaptam egy nagyon szeretet. Az egyetemi színpadon próbáltunk, és ott is játszottuk, mert akkor a Madách Kamarát felvították. És ami
csodálatos érzés volt egyáltalán ebben a csapatban belépni. A Zente Ferenc, Hauman Péter, Cseke Péter, Sunyovszki Szilvi, egy olyan színész gárdába kerültem főiskolásként, valószínűleg nagyon meg is voltam illetőre, és én emlékszem, amikor az Zente Ferenccel beszélgettem, és egyszerűen nem hittem el, hogy ott áll előttem a Zente Ferenc, akit én már oda gyerekként, meg egyáltalán később is közösségként láttam mindenféle darabban, televízióban, ott van ez a csodálatos színész, ez a életényelmű erős ember, akit mindig derültett körül. Nagyon jó volt a közelében lenni. Úgy színészként, mint emberként. Nagyon szeretem, amikor mesél. Például nagy szerelmi, hogy Balatonról, vitorlázásról, kúnyírásról és golyóról, a fiáról, az imádta a fiát és a családját. Igen, hogy játék a kastélyban, azt már biztosan említettek a kollégák, hogy ez egy elég furcsa helyzet volt, hogy a Márkus László volt a betegsége után ezzel kért vissza a színpadra. És hát nagyon nagy várakozás volt a nézők részéről. Szerintem egy nagyon jó előadás született. Nagyon jók voltak a próbák, de az Zente Ferencről beszéljek. Én elég sokféle próbában voltam már jelen, de én igazából a Zente Ferencet soha nem hallottam felcsattanni, soha nem volt elégedetlen, nem kérte ki magának, nem bántott meg senkit, nem mondott senkiről rosszat. Ő egy elfogadó ember volt, ami egy nagy örömmel. És nagyon jó volt belenézni a mindig mosolyos szemébe. És volt egy, először, amikor én is például küzdöttem bizonyos jelenetekkel, és akkor lejöttünk, és akkor odajött, és akkor azt mondta, hogy meg lesz ez. És az a szeretet, az a hit, hogy aztán nekem nagyon sokat adott, hogy ő bízott bennem, hogy hittem, hogy az meg fog születni. Volt különben egy szokása, hogy amikor kiment a színpadról, akkor ő azonnal leült egy székre. És összekulcsolta a kezét az ölében, becsukta a szemét, és ott ült, gyönyörűen smokingban, és először arra gondoltam, hogy hát ez biztos, hogy nem aludni nem lehet egy színházban, nem lehet aludni. És akkor mondtam, hogy a színészet az egy komoly szellemi és komoly fizikai munka, úgyhogy ha alkalmad adódik, hogy leülhet, akkor azonnal üli le. Hogy kell pihenni. Jó volt vele, minden olyan magától értetődő volt. Mert van, aki úgy próbál, hogy hosszan elmondja, hogy mit érez, mit akar kifejezni, mi van mögötte, hogy pont olyan, mint előtte. És van, aki csendben próbál, elfogadja, hogy nem ad instrukciót, átszűri magán, és megszületik. Hát esetben is rengeteg küzdelem van. Hát az az igazság, hogy én nagyon boldog vagyok, hogy én játszhattam Zente Ferenccel, és nagyon köszönöm, hogy ismerhettem őt. Mi is nagyon boldogok vagyunk, hogy megosztotta a gondolatait velünk, és nagyon köszönjük, hogy ebben a nehéz helyzetben is rendelkezésünkre állt, és sokkal jobb lett volna élőben találkozni. Jó, sokkal. Én nem szeretem, hogy nekem személytelen. De le fogjuk majd pótolni. Egy szép, szép napsütéses tavaszi napon a Bajor Gizi Múzeumban, megígérem. Nagyon jó lenne, és én nagyon-nagyon köszönöm önöknek, Szeményi Ákinak is, hogy ezt még a nehéz helyzetben is ezt meg tudták csinálni.
Mert ez egy csodálatos dolog, hogy most emlékezzünk, hogy te szeretnél. Nagyon kedves, hogy ezt mondja. Kedvi csókolom. Nagyon közel, és további kellemes beszélgetés. Köszönjük szépen. Mindenképpen szólnunk kell a Jobb lázadása című filmről, ha már itt utaltunk is rá. Kabai Barna filmrendező nem tudott személyesen eljönni, és nem tudott csatlakozni ehhez az összejövetelhez, de megírta emlékeit, most ezt fogom felolvasni. Kabai Barna, Zente Ferencre emlékezem. Kapcsolatunk sokkal több volt, mint egy-két filmprodukcióra szóló együttműködés. A közös hit, a dialógusra való nyitottság, a barátság kötött össze bennünket. Öröm volt együtt dolgozni vele. Már a forgatókönyv olvasásakor együtt élt szerepével, tudatosan készült rá, tudta, hogy csak közös erőfeszítésből születik jó mű. Koncentráltan állt a kamera elé, élte át szerepét, ugyanakkor a szünetekben derűjével, humorával, közvetlenségével összetartotta a stábot. Az öltöztetőktől a sminkesig mindenkihez volt egy jó szava, a fiatalabb színész kollégákat tapasztalataival segítette. Így Feli érzékenysége, felkészültsége, filmszerepei iránti elkötelezettsége az egész stábot mindig motiválta. Csodáltam tűrőképességét, nyugalmát, a sok szeretetet, ami sugárzott belőle. Nagy gyakorlattal rendelkező igazi filmszínész volt. Szakmai tudását, kameraérzékenységét csak szerénysége múlta felül. Improvizációs képessége a Jobb lázadásában nagyon fontos volt, hiszen egy 10 éves kisfiúval és kutyájával gyakran kellett megoldania váratlan helyzeteket. Jobb bácsi szerepe volt számomra a csúcs, legkedvesebb szerepe, mondta később. Gyöngyösi Imréhez és Petényi Katalinhoz is több évtizedes barátság fűzte. Emlékszem balatonszepezi találkozásokra, ahol vitorlázó élményeit, kedvenc fiát Golyót emlegette, és a következő közös munkákat tervezgettük. Sportos alkata, jó erőléte a forgatások alatt is segített. Az Európa messze van Petényi Katalinnal közösen forgatott filmünkben például 1994-ben az egész stábot meglepte, hogy az udvaron játszódó jelenethez nem a kertkapun érkezett, hanem váratlanul könnyedén átugrotta a magas fakerítést. A Jobb lázadása forgatása közben esténként Gyöngyösi Imrével, Temesi Hédivel, Petényi Katival sokat beszélgettek hitről, megbékéléstől, elmúlásról. Az együtt töltött hónapok, a közösen átélt élmények iklették Gyöngyösi Imrét Jobb bölcsessége című versére. Jobb bölcsessége. Mindnyájan visszafordulunk majd a gyerekkor tenyeres virágú nyári bodzabokraira. Hátrál, hátrál, hátrál az ember. Mi elől? Mindnyájan hátrálva bukunk át a megűzöttek tövig elkoptatott küszöbén. De lépésnyire mindig ott áll mögöttünk, teremtőnk, ha elesnénk. Lehet ehhez még valamit hozzátenni, már mint a vershez és ehhez az emlékezéshez? Nem. Én most tennék egy pontot, és azt mondanám, hogy Barna ezt zseniálisan megfogalmazta. Minden olyan érték és minden olyan gondolat benne van, ami, hát igen, benne van. És nagyon kívánom mindenkinek, aki ezt hallja és terjesztheti, hogy ezek az értékek azok, amik összetartanak minket. A világ, ahogy édesapám mondaná, nem igazán arra felé megy, hogy ezek az értékek és ezek a gondolatok és ezek a minőségek sajátunkké váljanak. De ezzel együtt én még kívánhatom, hogy így legyen. Köszönjük szépen. És úgy tudom, hogy Csernák Jánosnak még van egy meglepetése, hogyha én ezt jól tudom. Igen, hoztam két fényképet. Ez az a bizonyos
Otto, amikor közösen gyűjtünk rá a játékos című darabban, és van egy másik kép is. Ezen a képen pedig a Lesznek Tibi kivételével mindnyájan ott vagyunk a premier után, a kastélyjal, ami tortából készült. Zente Feri aláírása is ott van, Márkus Lacié is. És sőt, akkor említsük meg a darab rendezőjét is, mert kihagyhatatlan. Lengyel Györgynek hívják, aki engedett bennünket dolgozni, és csak így jöhetett létre az ő rendezésében. Ez az mára már nyugodtan lehet színház történeti előadás. És még mutatnék valamit, nem tudom, hogy ezt hova kell emelni. Én szerintem Lőte Attila is kapott Márkus Lacitól egy ilyen ajándékot. Ez egy 1975-ös tokai aszú névre címkézve, és ezt azóta őrzöm. Ez Márkus Laci nekem szóló premiere ajándéka. Remélem látható volt. Kicsit már kiszáradt bele az asszú, de még fogyaszthat. Nagyon köszönöm vendégeinknek, hogy elfogadták a meghívást, és telefonon is rendelkezésünkre álltak Tóth Enikőnek, Lőte Attilának, Csernák Jánosnak és ifjabb Zente Ferencnek. Köszönöm, hogy velünk voltak. Ezt a adást meg lehet majd nézni a YouTube csatornánkon is, és az utolsó pillanatban azért nézzük meg még egy rövid részletet a Mestersége színész című filmből, és hallgassuk Zente Ferencet. Köszönöm szépen még egyszer. Én az egész Mesterségemben úgy jutottam el idáig, hogy mindig nem kellett hozzá egy külön orr, vagy egy külön paróka, vagy valami, esetleg egy bajusz, vagy valami, hogy belülről azt az embert kezdtem beszélni. Nem pedig valami formát és valami hangokat kiadni hozzá, mert az nem az enyém, és attól olyan furcsa dolgok történnek. Lényegében nem te idomulsz egy szerephez, hanem mindig a szerepet idomítod magadhoz. Úgy van, úgy van. Erre tudik, mondják azt a skatujat, ez teljesen jogtalan. Teljesen, és szerintem is jogtalan. Tudik, ez az én bőröm, karom, tüdőm, mindenem, hát ez dolgozik. Hát ezzel én nem tudok más csinálni. Ez az én skatujám tulajdonképpen. És még egy van, ami a madásban is van, meg veled például. Ez nem igaz az, hogy a színész az úgy csak úgy, no most ezt csináld, nem. Ez egy közös dolog. Közös dolog a partneremmel, a rendezővel, az íróval, és vagyok én. Hát egy színész tulajdonképpen hogy van? Először is, hogy én valami szerepet kapjak, amit én szeretnék játszani, az kell egy író, aki megírja, kell egy színház, amelyik szerződtet, kell egy rendező, aki előveszi, és azt a szerepet még rámossza. Itt még mindig nem csináltam semmit. Ez a kicsi még mindig nem csinált semmit. Ha ez mind sikerül, akkor én játszom a szerepet.